Hát, hello, hello, sziasztok! Fiatalok, idősebbek, ráncosabbak, 30 évesek, 20 évesek, 100 évesek, akik minket hallgatnak és néznek itt a Blik meggyőző című adásunkban, ez a Dumáljuk meg, beszéljük meg egy podcast. Apróság, 20-30 percben jövő, mindig érdekes emberekkel beszélgetünk. Van nyár, nincs nyár, van meleg, van vihar, egyszerűen zajlik az élet, ilyenkor is itt vagyunk, és minden héten adunk nektek egy csomagot. Remélhetőleg olyan, amit szerettek. Eddig nagyon érdekes és izgalmas emberekkel beszélgettem, mind a barátaim, kollégáim, vagy azok, akik tényleg számottevően jót tesznek, és előre viszik a dolgokat az életben. És most is egy ilyen fiatal emberrel beszélgetek, akinek a testéről a olasz reneszánsz idején szerintem szobrot, mint eszettek volna a szobrászok, és egy célja van, többek között rengeteg célja van, de egy célja van, hogy a 100 évet is megélje, és még biztos rengeteg dologra tud nekünk beszélni, ő az örök mozgó, vagy a kezén, vagy a lábán közlekedő ember, akit minden tud szinte a testéről, a biohackről, és még nagyon sok mindenről fog mesélni, szinte megszállottként, és én iszom mindig minden szavát, hiszen már nem egy produkcióban dolgoztunk együtt. Nagyon örömmel köszöntöm a stúdióban Lipper Ferencet. Szia, Ferikém! Hello! Hello, hello! Na, szóval, hogy valaki azt mondja, hogy tök jó, de szuper volt, amiket mondtál a felkomban, valaki azt mondja, hogy ennek a fele sem igaz, de tök jó, hogy itt vagy. Első körben arról szeretnék beszélni, hogy figyelj, van szerintem 10 olyan jármű a városban, amivel mind a ketten, és abból nekünk van egy-egy fejenként. Ez az egykerekű, ez az elektromos vonal. Szerintem rendkívül környezetbarát, gyors, így lehet vele közlekedni. Tiéd egy picikét jobb, mint az enyém, de hogy te is megszeretted ezt a gépet, és szerintem mindenhol ezzel jársz. Ez egy elektromos egykerekű. Igen, nagyon jól mondod, Győző, és ez egy kis közösségi állt össze, mióta ezzel az egykerekűvel közlekedem, illetve használom. Teljesen más világ nyílt ki előttem. Eleve a közlekedési morált sokkal jobban átlátom. Ebben ott kell lenni minden másodpercben, és te is tudod, ha egy tized másodpercre elkalandozol agyban, akármerre, munka, vagy egészség, vagy bármi, abban a pillanatban ott lesz előtted valami akadály, egy kátyú, egy út, kereszteződés, bármi, és ha nem figyelsz, hogy tesel, egy kerék van alattad. És én azért nagyon szeretem, mert ez hozzátesz ahhoz, aki vagyok, ez fejleszti az egyensúlyomat, tehát ezen folyamatosan képzem magam, és állok, állva közlekedek, ami egy zseniális dolog. Én is azért szerettem nagyon, mert olyan, mint hogyha siklon az ember, hát folyamatosan. Igen. Én úgy mondom a barátaimnak, akik feladják 3 hét után, vagy 1 hét után, én nagyon sokáig gyakoroltam, olyan ember, akinek ilyen képessége van, test tudata, mint a tiéd. Neked is azért nyilván nem egyből ment, kell, és az ember feladja. És szerintem ezen bukik majd el ez a buli a világban, ez egy kerekű, mert az emberek feladják. Az a művészet, amit te csinálsz, most nem csak a cirkusz művészet, hanem egyáltalán te egy olyan ember vagy, aki soha nem adott föl, azt hiszem. Tehát, hogy, hát ez, igen. Tehát azért mondom, hogy és ezért aztán ez iszonyatosan nyomod és küldöd. De ez csak azért van Győző, mert például ez az egykerekű, és csak azért megyek vissza hozzá, mert egy olyan eszközt találtam, ami elvisz A pontból B pontba, viszonylag gyorsan, tempósan, haladósan, nem szennyezem a környezetemet, hozzátesz az egészségtudatosságomhoz, és a környezetre való védelmemhez, hiszen most napcellával töltöm éppen a gépemet. És azért ez egy jó dolog, hogy nagyjából olyan forgást eredményeztem, amiben a közlekedésemnek ez kikerült a büdzsémből, nem kell rá költenem. Aha. Persze van autóm, ami éppen áll, egy hibrid autóm van, ami akkor üzemel a benzinnel, amikor éppen üzemelni akar. De a lényeg az, hogy ezekkel is környezettudatos vagyok, és amellett fejlesztem magam, és állok. És nem ülök egyfolytán, mert ha ülök, akkor elnyomom ezeket az ereket, bevizesedik a lábam, az megint nem tesz hozzá az egészségemet. Tehát egy picit megint visszakanyarodhatunk oda. Egyszer ültünk egy szaunában, nem tudom, hogy emlékszel, de ültem a szaunában, és ha kérdezem, ha nem, és szerintem te ilyen vagy, hogy mondod a jót az embereknek, akiknek vagy jól, vagy rosszul esik, mert hallottam ilyet, és mindegy, most majd egy picit érintjük ezt a témát is, de hogy figyelj, hogy azt mondtad, hogy figyelj, győzzél, így kell ülni a szaunában. Így kell ülni, hogy te ülsz, mert nem nyomod el az ereidet, nem, és akkor adtál egy-két jó tanács, hogy azóta ügyülök a szaunában, de amikor azt mondod, hogy kézzel lábad te egy ilyen, én szerintem nem is jó, amit mondtam, az a szobrász, meg mint ez a reneszánsz hasonlat, szerintem olyan vagy, mint egy ilyen, mert egy nemes
ilyen nagy macska, hogy komolyan, aki... Én ragadozóvá kérzem. Úgy, tehát a nagy macska. Ragadozóvá alakultam át, és ez azért mondom így, és kimerem mondani nyíltan, mert akár le is íratjátok, mert az a test, amibe belebújtattam magam, az átalakult egy ilyen ragadozó testi, ami de hajlékony, mobilis, gyors, tiszta erő, tiszta izom, nem fáj semmije, hátrahajlok, előrehajlok, és funkcionálisan tudom használni a minden napokban. Mert ugye én artista vagyok, tehát nekem arra is gondolnom kell, hogy maga a munkámhoz ezt fel tudom használni, mert hogyha esetleg szobrász lennék, és mondjuk egész nap csak egy szoborolt állnék, nem biztos, hogy annyira kiformált testre lenne szükségem. De mivel ebből élek, ezért a kettő megerősíti egymást. De ha nem élnél ebből, akkor is ilyen lennél szerintem. Valószínűleg igen, mert ilyenné változott a testem önmagától. Ha hiszed, hanem én egy pillanatig nem fogyókúráztam. Egy másodperc, és nem is fogyókúrázok soha, és nem is szeretnék. Nem szeretnék se diétázni, nem szeretnék semmiféle protokollnak alávetni magam, hanem hagyom, hogy a szervezetem olyanná alakuljon, amilyenre ő akar. Csak megfelelően táplálom, megadom neki, amire szüksége van, és egyszer nem adom meg, amire nincs szüksége. És ez a bázis, ez a gyökér. Innen indul ki minden. Ha bemegyünk egy szaunába, és említetted az előbb azt a szaunázást, én amikor beülök a szaunába, én megkérem, hogy ne locsoljon rá vizet. Ha csak nem szűrt, vagy valamilyen tisztított vizet rak rá. Ugyanis, ha ráönti a vizet a szaunakőre, a marhája, elfelejti, hogy abban tele van klórral és egyéb olyan összetevőkkel, és azt szívjuk be. Ami azonnal a hő hatására, abban a másodpercben légneművé válik, és az szépen, mivel ajtó zárva, csukva, és ott a gőz, ezt a klóros, tele betegségekkel vízgőzt, ezt belélegezzük, és tüdőn keresztül szerintem gyorsabban hat, mint ha megisszuk, és a gyomorsav ugye ott semlegesíti. Tehát ha megisszuk, nem sok bajunk lesz tőle. De ha belélegezzük. Na, innentől kezdve én ezeket az okosságot megtartom magamnak, és ha valaki a szaunában rálocsol, akkor én kimegyek. Vagy ha rá akar locsol, és megkérdezi, akkor megkérem, hogy ne locsoljon rá. És ha megkérdezi utána, mert az emberek kíváncsiak, hogy bocs, de miért ne locsoljon rá? Mert 10-ből 9 azt mondja, oké, persze jöhet. Igen. De akkor én elmesélem. És ha elmesélem, úgy fogadja, hogy azt ő szeretné. Ha ezt ő bántásnak érzi, vagy az ő érzelmeinek ellene megy, akkor az az ő problémája. Jó, de azért van, amikor határokat feszeget az a fajta... Majd mondasz észteket, életvitel, az a ragadozóság, amivé váltál, ami másoknak akár nem tetszhet? Nézd, ilyen biztos van, hiszen az, amit én csinálok, én ezt saját magamnak csinálom. Nem akarok tetszeni senkinek. Egyszerűen hagyom, hogy a szervezetem olyanná váljon, amilyenné a Jóisten megteremtette, hogy azok az izmok, a sejtek, az ízületek, az összes hormon bennem, az összes enzim, minden sejtem úgy működjön, ahogy annak működnie kell. Ezért is kezdtem el a biokémiai hátterét tanulmányozni, hogy megértsem ezt a működést. Igen. Megfelelően alkalmazom a ketogén diétát, nagyon jó időben alszom, jókat mozgok, nagyon jókat sportolok, már szinte mérhető eredményeim vannak futásban, ami azt jelenti mérhető, hogy lehet, hogy kvalifikálni fogok, nem, lehet, hogy kvalifikálni fogok sportversenyekre. Elérkezem az 50-es évemben, most vagyok az 50. évemben, és úgy érzem, hogy a 20 évesnek megfelelő erőnlétem és fizikai állóképességem van, simán érzek magamban erőt. Szinte minden sportágban. Visszafordítom az időkerekét, elmúltak a ráncaim, kisimult a bőröm, visszajött a kollagén a bőrömbe, a csontjaim, az ízületeim elkezdtek nem fájni, és ezek olyan jelzések, amik szembe mennek a jelenkori tudományos kollagén. Igen, hát figyelj, mert akarod tudni, mert viszont én szembe megyek, mert nekem jó, és ha csak ennyit kell tenni, hogy a ketogén diéta bizonyos részeit alkalmazom magamon, néha csak húst teszek, néha böjtölök, néha eszek zöldséget, most uborkát eszem, kovászos uborkát, mert az a szezonja, és szezonálisan kezdek gondolkodni, a szervezetem szereti, ha nem iszom alkoholt, imádja, hogy nem dohányzom, és imádja, hogy időben lefekszem aludni. És hogy sportolok, és hogy eljövök, és nem stresszelek, és jókedv vagyok, és világ. És ezeket összerakod, ebből lesz egy csoda. Igen, egy csoda, az látszik rajta, hogy tökében vagy. De ez bárkivel előfordulhat, hogyha ezeket elkezdi összerakni, és hozzárakni a munkát, a családot, az egyéb dolgokat, hova fér be? Hova fér be, hogy mozogjak? Mi fér bele egy nagy sétak, ugye sétáltatás, vagy egy gyerekkel egy séta, vagy egy játszóterezés? Ezeket mind hozzá lehet kapcsolni már az élet. És az akar egy gyenge ember, az nem teszi meg ezt. Nem, de nem, az a baj, nagyon sokan vagyunk, én is az vagyok, nekem az előadás után, hogyha nem iszom meg egy pohárbort, akkor kész vagyok. Én ezt mindenki, még nagyon sok művészemben, vagy a színészektől tudható. Vörös vagy fehér? Mindegy. Jó, a vörös borban rezveratról van, aminek különleges hatásai vannak. Vöröset is szeretem, meg a fejlet is, csak többek között
nekem például sok akadályt gördítetnek, amikor azt mondják, hogy mit ne csinálják, mert meg ilyen vagyok, de itt fogalmazod még a kérdés, hogy miért akar az ember, teszem azt 100 évig élni? Jogos a kérdés, és köszönöm, hogy feltetted, mert nagyon sok előadást tartok mostanában, és nem mindig kérdeznek rá így direktben erre. A célja az, hogy megérjem a 100 évet egészségesen, boldogságban és fizikai erőben, az az, hogy például a fiam előtt, vagy a családom előtt, vagy magam előtt be tudjam kötni rendesen a cipőmet, el tudjam magam látni, fel tudjak kelni életem végéig, mindennek az ura legyek, és a határozott irányítója. És onnantól kezdve, hogy meddig élek, azt nem tudom, de azt tudom, hogy azt az utat én jelölöm ki. És hogyha ez ilyen állapotba hozható 10 év alatt, mint ahogy én az elmúlt 10 évben idáig eljutottam, hogy visszafordítottam az időkerekét magamon, és belül érzem azt, hogy most jön még csak a lényeg, akkor ez tartható, mert nem kell már sokat tennem hozzá. Aha. A párod egy bulizós, no sport, de kurva jó humorú, elképesztő, intelligens valaki legyen. Elképzelhető lenne, vagy sem? Megpróbálnád? Elképzelhető, de valamilyen szinten formálódnia kell, mert én nem fogom downgrade, tehát én nem fogok visszafele lépni. Én nem fogok vele elmenni és éjszakában hajnalig inni, és utána megenni egy óriás pizzát, és majd hazafelé kicsit tátolni. De vannak platformok, ahol találkoztok. Igen, de egy ilyenben én nem tudok partner lenni. Tehát ha elmegyünk vacsorázni, akkor azt nagyon meg kell válogatni, hogy hova megyünk el vacsorázni, mert egy étteremben nagyon kevés olyan ételt lehet megenni, ami megfelel ennek a paleoketogén elvárásnak. Mert hogyha valamiben liszt van, cukor vagy tejtermék, az már eleve kikerül a látképből. Tehát valamilyen szinten hozzá kell formálódnunk egymáshoz, de én azt gondolom, hogy ha elkezdek mesélni neki ezekről a biokémiai ismeretekről, a mitokondrium működéséről, ami az ATP-t termel, és az ATP szükséges ahhoz, hogy a szervezet sejten belüli kis organellumai megkapják az energiát. Hogyha egy izomnak az ATP termelése fokozott, mert használod, akkor ott sokkal több mitokondrium fog dolgozni, ami azt jelenti, hogy nagyobb lesz a bicepszed, hogy olyan lesz a bicepszed, ami kialakul, ott is azért van kaja. Volt, nekem 40-es karom volt. Én nem tudom mennyi, sosem értem meg. De én egy kézzel fel tudom húzni magam, mert ezek funkcionális izmok, és én erre használom. És ez a lényeg szerintem, hogy nem a nagy súlyokat nem ki, mert azzal tönkretenném az izületemet, hanem funkcionálisan fel tudom magam húzni. Elindultam a Ninja Warrior-ba, hát ezt majd meg is nyertem. Mert olyan könnyedén vettem az akadályokat, egy picit túlvállaltam a végén magam, de hiba nélkül végig teljesítettem az összes akadályt. Igen. Egy kollégámmal beszélgettem éppen, köszöntöttük egymást, majd tényleg úgy nézett ki, mint egy, most lejöttem a saját poénomat, de hogy tényleg olyan 70 év körüli volt a ránézést az üdénbe. Közben meg az osztályt. Várj, és akkor elment, és akkor kérdeztem a srácot, a kollégámat, hogy tudod, hogy ki volt? Tehát hiszen rosszul nézek, te fogai rosszak voltak, görnyet volt, összfotalja. Mondtam, hogy osztálytársam, apám. Tehát, hogy és tudod mit? Még ekkor sincs vége, ekkor is ott van az alagút végén a fény. Ha ebben a pillanatban váltasz, elhagyod a cukrokat, a liszteket, a tejtermékeket, kiegyenesíted a tartásodat, kiveszed a méreganyagokat, nem eszel előre gyártott csomagolt szarokat, nem viszed be magadba azt a rengeteg mérget, amit ránk tol a nagyipar, és elkezdesz időben lefeküdni, aludni és normálisan lélegezni, hasi légzéssel, megtanulod a Buteyko vagy a Wim Hof féle légzéstechnikát, hideg vízzel zuhanyozol, jéghideg vízbe mártod magad, ilyenkor, és deutériumot csökkentesz, ilyenkor a szervezeted azt fogja csinálni, hogy oké, 70 éves vagyok, szarápodban, hát simán meg tudom gyógyulni. Hideg vízzel zuhanyzol mindig? Mert én is gyakran, de nem mindig. Hát a hideg vízzel zuhanyzás az csak akkor, ha nincs meg a fagyasztó víz, de egyébként 3-4 fokos vízbe célszerű belemenni naponta 5 percre. Engedsz attól... a kádba, hogy nézzük ezt, engedsz a kádba, és hát erre vannak különböző merülő dézsáim. Úgyhogy ez nem egy olyan nagyon nagy dolog, de egyébként tele lehet engedni egy mély hűtőt is vízzel, és ha beállítod a 3 fokot rá, akkor az szépen 3 fokon tartja a vizet. Micsoda? Igen, az összes atléta olimpikon csúcsportolóval szűti magát, mert sokkal nagyobb teljesítményt lehet elérni. Várj, de ez egy másik. Tudom a hideg terápiát, ezt ismerem, elmegyek, befizetek, megcsinálom. Ami engem picit, miért te sok vagytok, ugye? Nem. De nem? Nem. Nem. Azt,
Minden esetre van egy páros, akik meghódították az egész világot, hogy teljesen más alkat, és ez már meg is válaszolja a kérdésemet, mégis valahogy a dominanciában te vagy előrébb, ez gyerekkorban is így volt, vagy... Nem érzem, hogy előrébb lennék a dominanciában, hanem én a báty vagyok. Én a két évvel idősebb báty vagyok, ő meg a két évvel fiatalabb öcsi, aki megszületett, és ezzel nem tudunk változtatni, de ebből az alakult ki, hogy a Ripper Brothers a mai napig aktív előadó művész, tele van írva a naptárunk előre, megtalálhatók leszünk hamarosan, különböző fesztiválokon láttok minket, meg fellépünk nagy neveken, nagy helyeken, nem nagyon mondhatom ki a rendezvényeket, de azért sok helyen lépünk fel. Igen. És kettőnk közül én vagyok a szervező típus, az, aki elintézi azokat az összes háttérmunkát, ami ahhoz kell, hogy egy szerződés, egy fellépés létrejön. Viszont a Viktor meg az a bázis, aki minden technikai rész, minden egyes olyan dolgot hozzárak, amit hozzá tud rakni, és ez a munkánkra is jellemző. Ő áll stabilan, egy nagyon kemény Unterman pozícióban alul, ahol meg kell tartani az én 77 kilómat, akár egy kézen, akár bármilyen kézen, akár fejen. Nekem pedig egy nagyon kemény gyakorlatsort, egy calisthenics gyakorlatot kell bemutatnom a kezébe. De az ismeretségkörben van olyan anyuka és apuka, aki már a gyerekkorától fogva elkezdte valami fajta glutén, meg mindenmentes, stb. Felé vinni a gyerek, holott a gyerek nem érzékeny semmire, és az még egy születésnapon a másikat eszik a tortákat, hogy ott ül egyedül, és közel nincs a sztorihoz, nincs benne azokban a közös bulikban, amiket. De, hogy érdemes-e teljesen, csak azért, hogy mi így gondolkodunk, már egy gyermeket is bele rántani. A gyermeket csak annyiban érdemes belántani, hogy a gyerek szervezete az a fejlődőképes, növekvő sejt mennyiség, amit ő minden nap termel, mert nő, mert szélesedik, mert folyamatosan alakulnak ki az izületei, a csontjai. Nagyjából bármit azt neki ez felemészti. Kivéve a cukrot. Mert a cukor az minden szinten inzulin szint emelkedést fog okozni, és abban a pillanatban, hogy az inzulin szinted magas, akkor kialakul az inzulinrezisztencia egy gyereknél is, egy felnőttnél is, bárkinél is. Ha az inzulin szint folyamatosan magas, akkor egy olyan saját gyerekem, hogy megeszik egy édességet, és fölpörög egy órára, és utána visszaesik még mélyebbre, mint amilyen nem volt. De akkor mit adjunk a gyereknek? Hát cukrot ne. Minden mást, amit lehet. Adjunk neki több pörtjük, mézes gumicukrot. Mézet se adjunk, az is cukor. A gyümölcsök is cukor, minden cukor, ami így körülvesz minket. De idén szerint minden adható, most dinnye szezon van. Együnk meg egy-két szelet dinnyét, de ne az, hogy egy egész görög dinnyét megeszünk egymagunk. Vagy együnk meg egy pár szem barackot, de mindent idén szinten szerintem a gyerek is ugyanúgy meg fog enni. És hogyha megpróbáljuk azokat a gluténmentes ételeket a gyermekünk elé adni, ha már tésztát főzünk neki, csináljuk meg kukoricából. Igaz, hogy ez genetikailag is módosított kukorica, de mindig egy fokkal jobb, mint az a genetikailag módosított gliadinna teli gabona. Na jó, igen. Nem, órákig sokat lehet beszélni. De egy szabály van, amit én saját magamon érzek, hogyha én nem eszek cukrot, és kivonom a tejtermékeket, meg a liszteket, a gabonaféléket az étrendemből, amit kivontam már, akkor se nem érzékeny, nem leszek rá, mert nem eszek, tehát akkor mire lennék érzékeny. A másik, hogy nagyon jó van a szervezetem. Köszönöm, hogy jól van, orvost nem láttam már régóta, nem is vagyok kíváncsi semmilyen vizsgálatra, mert hogy teljesen egészséges a szervezetem, soha nem lesz beteg. Köszönöm a beszélgetést Ripper Ferivel, az én nagy barátom, majd tényleg egy csodálatos embertestű ragadozó, aki tényleg biztos, hogy meg fogja csinálni, amit akart. Embertestű ragadozó. Micsoda kifejezés. De tényleg elképesztő vagy. Úgyhogy ragadozó testű ember, inkább mondjuk úgy. Ragadozó testű ember. Én nem mutatom meg, mert akkor mindenki lefordul a székről. Én nekem sikerült 6 kilót íznom ez alatt a rohadt karantén miatt, úgyhogy most el kell kezdenem sportolni. Egyébként még tanácsokért biztos, hogy fel foglak hívni, mert van egy-két dolog, amit adáson belül nem mertem megkérdezni. Zsírmány ilyenek, tudod. Milyen? Nekem még nincs, de remélem, hogy nem is tesz. Majd mondasz egy-két jó tanácsot. Köszönöm a méreteket illetően. Nem. Hát az, amit a Jóisten teremtett. Növelhető. Akkor majd erről is beszéljünk. Így van. Eddig még nem volt rá panasz. Na, oké, akkor beszéljük meg. Dumáljuk meg, Blik meg, Győző műsorát, podcast műsorát hallottátok. Ripper Ferivel beszélgettem, Magyarország érdemes művészével. És
és egy csodálatos emberrel, aki szerintem most már mindent tud a testéről, a tudományról, a kémiáról és mindenről. Úgyhogy hallgassatok és nézzetek minket a Brick minden felületén, YouTube-on, bárhol ott elérhetők vagyunk. Eddig is érdekes volt, eddig is sok volt, egyre többen vagytok, és még egyszer teszem fel a kérdést, hogyha akarjátok, hogy azt akarjátok, hogy bárki, aki nektek izgalmas személyiség beszélgesse, küldjétek be nekünk, azt megnézzük, lecsekkoljuk, átszűrjük, és akkor én ígérem, hogy beszélgetek. Én most Robert De Niro-nak ugye ma van a születés, vagy most a felvétel napján a születésnapja, úgyhogy én például vele szívesen találkoznék majd valamikor. Egyszer már találkoztam Budapesten, amikor itt volt egy étterem megnyitóján, csodálatos élmény volt, de itt, az étteren keresztül, a virtuális térben, hogyha akartok találkozni bárkivel, aki nektek fontos, akkor én ígérem, hogy beszélgetek vele. Na. Szevasztok!